Szeretettel köszöntök mindenkit! Ez a mostani lesz az eddigi legfontosabb videóm. Bemutattam már korábban a Világgazdasági Fórumot, Klaus Schwabot, az ő mentorát, Henry Kissingert, vagy az inspirátorát, Yuval Noah Hararit. Most azonban a jéghegy csúcsát, a világ valódi urait szeretném bemutatni, akik több pénz fölött rendelkeznek, mint a legtöbb állam GDP-je, jóval több pénzzel rendelkeznek, mint Németország, Oroszország, Japán, vagy éppen Nagy-Britannia GDP-je, és eközben a legtöbb ember még csak nem is hallott róluk. És miközben az Európai Parlament éppen most szavazta meg a legújabb támogatási csomagot Ukrajnának, ezúttal 18 milliárd eurót Ukrajna finanszírozásához, aközben egyre biztosabbnak tűnik az, hogy nekünk, európai adófizető polgároknak kell majd újjáépítenünk Ukrajnát. Most ebben a videóban megmutatom, hogy kik azok, akik nyerészkedhetnek majd mindezen, kik azok a titokzatos nagyurak, akikkel Volodymyr Zelenszky már alá is írta a megállapodást. Elmondom azt is, hogy Putyin miért éppen most támadhatta meg Ukrajnát, és végezetül arra kérek mindenkit, hogy ossza majd meg, terjessze ezt a videót, mert egészen biztos, hogy máshol így teljes egészében ezt az igazságot nem lehet majd hallani, és a YouTube sem engedi majd hirdetni ezt a videót. És természetesen, aki nem tette, azt kérem, hogy iratkozzon fel a csatornámra, kapcsolják be az értesítéseket is, és kövessenek Twitteren is. Mindezek után pedig kezdjünk. Azt azért már a legtöbben tudjuk, hogy amikor bemegyünk egy áruházba, akkor ott a polcokon látható rengeteg termék az nem annyi valódi tulajdonost jelent, hanem különböző céghálókon keresztül mindössze egy szűk körhöz, globális nagyvállalatokhoz vezetnek a szálak. Tegyünk egy ilyen példát, nézzünk erre mondjuk egy Coca-Cola terméket. Nem kell őket reklámozni, hiszen rengeteg reklámjukkal találkozhatunk. Ugye tudjuk, hogyha ezt látjuk, hogy ez egy Coca-Cola termék, és mondjuk jó magam nem nagyon szeretem a Coca-Colát, egészségügyi és politikai okokból sem, így aztán, hogyha választani akarunk mondjuk helyette valami ihatóbbat, akkor leveszünk a polcról, mondjuk egy benzinkúton, leveszünk egy kepit, mert hát ez mégsem kóla. Igen ám, csak hogyha megnézzük az apróbetűs részt, akkor itt aztán láthatjuk azt, hogy bizony ez is Coca-Cola termék. Na hát akkor nem iszunk kepit sem, ígyunk akkor vizet. És akkor ugye leveszünk még egy terméket a polcról, ez ugye egy ásványvíz, de hogyha megnézzük itt is apró betűvel, láthatjuk, hogy ez is Coca-Cola termék, úgyhogy nem lesz egyszerű a helyzetünk, hogyha mondjuk a Coca-Colát szeretnénk kikerülni, de nem csak a Coca-Colával járhatunk így, hogyha mondjuk csokit akarunk enni, és mondjuk hazafiak vagyunk, akkor itt van a sportszelet, ami ugye tudjuk gyermekkorunkból, hogy egy igazi magyar termék. Hogyha azért megnézzük, hogy ki a valódi tulajdonos, akkor látjuk, hogy egy egyébként amerikai gyökerű multinacionális cég, egy globális nagyvállalat, a Mondelez, a tulajdonosa ennek a magyarnak hitt csokinak. És hogyha a polcról leveszünk egy Milkát, és azt gondoljuk, hogy ez egy svájci, vagy mondjuk osztrák termék, ugye az Alpok tehene itt látható a csomagoláson, akkor szintén csalódni fogunk, ugyanis hogyha megint megnézzük az apróbetűs részt, akkor kiderül, hogy ennek a svájcinak és ennek a magyarnak hitt csokoládénak ugyanaz a Mondelez a tulajdonosa. Én azt gondolom, hogy ezzel azért már a legtöbben tisztában vagyunk, hogy természetesen nem csak az élelmiszerek esetében, hanem minden termék, bármilyen jellegű termék esetében a szálak azok egy-egy globális nagyvállalathoz szoktak vezetni. A helyzet azonban ennél sokkal, de sokkal durvább. Azt ugyanis már csak kevesen tudják, hogy ezeknek a globális nagyvállalatoknak a tulajdonjoga a részvényeken keresztül aztán egy még szűkebb kör kezében összpontosul. És természetesen nem csak az élelmiszertermékekre kell tehát gondolni, hanem mindenre, a gyógyszeripartól, a fegyveripartól, az autógyártáson, az energiahordozókon és a nyugdíjalapokon keresztül a közösségi médiáig. Szóval mindenre. Mindössze néhány a közvélemény által kevésbé ismert, titokzatos amerikai gyökerű óriásvállalatról van szó, amelyek uralják a világgazdaságot. Ezek a cégek hivatalosan multinacionális befektetési társaságok, de árnyékbankoknak is nevezik őket.
A három leghatalmasabb a BlackRock, a Vanguard és a State Street. Közülük is kiemelkedik az 1988-ban alapított BlackRock, amely a világ legnagyobb vagyonkezelője, 2022. januárjában 10 billió dollárnyi kezelt vagyonnal. És itt álljunk meg egy pillanatra. A billió milliószor milliót, azaz 1000 milliárdot jelent. Mutatom kiírva is, hogy mennyi az az 1 billió. Nos, ennek a 10-szeresével rendelkezik a BlackRock, amerikai dollárban. Ez két állam kivételével sokkal több, mint a világ összes országának a GDP-je. Több, mint Oroszország, Németország, Nagy-Britannia, India vagy éppen Japán teljes bruttó hazai terméke. Csak Kína és az Egyesült Államok GDP-je nagyobb, mint az a pénz, amely fölött a BlackRock rendelkezik. Hogyan működnek ezek az árnyékbankok? Ezek az óriás vállalatok több billió dollárt fektetnek be vezető vállalatokba ügyfeleik nevében, akik végső soron birtokolják a részvényeket. Hogy ők kik, az általában homályban marad. De ennek nincs is akkora jelentősége, mint gondolnánk, ugyanis valójában a BlackRock számos olyan intézményi befektető részvényese, akik egyúttal részvényekkel rendelkeznek a BlackRockban. Magyarul, hogy még inkább átláthatatlanabb legyen a cégháló, tulajdoni láncokkal körkörös tulajdonosi struktúrákat hoznak létre. Ennek az egésznek a lényege, hogy valójában csak egy nagyon szűk kör, a szupergazdagok kezében összpontosul minden. Ráadásul a BlackRock ugyebár az ügyfelei pénzeszközeit számos tőzsdén jegyzett társaságba fekteti be, amelyek közül néhány versenyez egymással. A BlackRock gyakran szerepel e cégek vezető részvényesei között, tehát főtulajdonos. És bár a BlackRock előszeretettel hangoztatja, hogy ezek a részvények végső soron a vállalat ügyfelei tulajdonában vannak, akik egy része ugyebár, ahogy az előbb mondtam, egyúttal a BlackRock részvényese is, nem pedig magának a BlackRocknak a tulajdona, ám azt az óriás cég is elismeri, hogy részvényesi szavazatokat gyakorolhat ezen ügyfelek nevében, sok esetben az ügyfelek közreműködése nélkül. Így aztán végső soron a BlackRock irányít. Nézzünk néhány globális nagyvállalatot a rengeteg cég közül, ahol a BlackRock a vezető részvényes. Ilyen például az Apple, a Microsoft vagy éppen a JP Morgan Chase, amely az Egyesült Államok legnagyobb bankja, piaci kapitalizációját tekintve pedig a világ legnagyobb bankja. A BlackRock az iShares US Aerospace and Defense ETF-jén keresztül a legnagyobb befektető a fegyvergyártók terén is, magyarul a háborúk legnagyobb haszonélvezője is a BlackRock. Nézzük, hogy mi a helyzet a gyógyszeriparral és a Covid vakcinákkal. Itt is a BlackRock, a Pfizer, az AstraZeneca, a Moderna vezető részvényese. A másik pedig, micsoda meglepetés, a Vanguard. És nyilván szintén nem lep meg minket, hogy a főcenzor, a véleménydiktátor, vagyis a Facebook legfőbb intézményi részvényese is a BlackRock, a Vanguard Group és Mark Zuckerberg mellett. Nézzük meg ezek után, hogy kik a BlackRock legnagyobb részvényesei. A két intézményi főrészvényes, a Vanguard Group és a State Street társaság, a kör tehát bezárult, hiszen a három legnagyobb árnyékbank egymásnak is tulajdonosa. A három legnagyobb személyi főrészvényes pedig a BlackRock három felsővezetője, alapítója, kulcsembere, Larry Fink, Susan Wagner és Robert S. Kapito. Hogy kik ők? Susan Wagner, a BlackRock egyik társalapítója, 1961-ben született Chicagóban, zsidó családban. Wagner terjesztette ki a vállalatot Ázsiára, Közel-Keletre és Brazíliára. Többek között az Apple és a világ egyik legnagyobb viszontbiztosítójának, a Swiss Re-nek az igazgatóságában is ott ül. Robert Stephen Kapito, a BlackRock társalapítója és elnöke. 1957-ben született New Yorkban. Kapito zsidó, 2012-ben adományaiért Gustav Lévi díjat kapott az Egyesült Zsidó Fellebbviteli Szövetségtől. Kapito a BlackRock másik alapítójának, Larry Finknek az agresszív és hűséges támogatójaként szerzett hírnevet. És végül a BlackRock első számú vezetője, Larry Fink teljes nevén Lawrence Douglas Fink. A BlackRock alapítója, elnöke és vezérigazgatója. 1952-ben született Los Angelesben, zsidó családban.
Larry Fink a Világgazdasági Fórum vezetőségének, a kuratóriumnak a tagja. Emellett pedig tagja a Kappa Beta Phi nevű titkos társaságnak, amely leginkább a Wall Street-i magasrangú pénzügyi vezetőkből álló szekciójáról ismert. Ennek tagjai Larry Fink mellett a legbefolyásosabb pénzemberek, többek között például Robert Rubin volt amerikai pénzügyminiszter is, a Goldman Sachs korábbi társelnöke. Kappa Beta Phi-nek társadalmi feladatai vannak. Latin jelmondatuk a Dum Vivamus Edimus et Biberimus, amely nagyjából így fordítható: amíg élünk, eszünk és iszunk. Korábbi jelmondatuk jobban utalhatott a titkos társaság valódi céljaira. Ez a szlogen egy walesi kifejezés volt, ami angolul azt jelenti, hogy az igazság a világ ellen. Mármint az ő igazságuk a világ ellen. És mi ez az igazság? Heike Buchter, aki könyvet írt a BlackRockról, egy interjúban azt mondta: nincs még egy olyan vállalat a világon, amelynek akkora befolyása lenne cégekre, kormányokra, szabályozó hatóságokra és jegybankokra, mint amekkorával a BlackRock rendelkezik. És ez még nem minden. A BlackRock ugyanis nem csak birtokolni, hanem átalakítani, formálni is akarja a világot. Larry Fink minden évben levelet ír a vezérigazgatóknak, amelyben a társadalmi felelősségvállalással kapcsolatban megszabja az irányokat. Leveleit úgy kezdi, hogy a BlackRock ügyfelei nevében ír, akik az ön vállalatának részvényesei. Ezt joggal érezhetik a világgazdaság legfontosabb cégeinek vezérigazgatói egy kis nyomásgyakorlásnak. Az idei levélben Larry Fink egyértelműen megfogalmazza, nem is rejti véka alá, hogy nem csak pénzt akarnak keresni, hanem meg akarják változtatni a világot. A kapitalizmus képes formálni a társadalmat, és a változás erőteljes katalizátoraként működni, írja. És hogy mi az az ideológia, amit Larry Fink képvisel? Ez sem titok, hiszen egész életében az amerikai demokrata pártnak volt a támogatója. Tehát a balliberális, globalista eszme, amit ő valójában képvisel. A képmutatásukra pedig jellemző, hogy miközben a Világgazdasági Fórum és maga Larry Fink is környezetvédelemről, klímaváltozásról beszél évek óta, a BlackRock élteti a fosszilis cégeket és felelős az erdőirtásokért. Pontosan így gyakorolt nyomást korábban a Facebookra is, mint vezető részvényes, elvárva, hogy a Facebook fokozza a tartalomszűrést, magyarul a cenzúrát. És bár eddig inkább a háttérből igyekezett a BlackRock formálni a társadalmat, most már ezt egyre nyíltabban teszi. Németországban például a két hagyományos nagypárt egyikének, a Kereszténydemokrata Uniónak, vagyis a CDU-nak az elnöke az a Friedrich Merz, aki a BlackRock felügyelőbizottságának az elnöke és a lobbistája volt. Így akár Németország következő kancellárja is lehet a BlackRock embere. A BlackRock 70 irodájával 30 különböző országban szó szerint behálózza a világot. És tudják, hogy hol van a BlackRock fejlesztési és technológiai központja, amely egyben az óriás cég kontinentális európai központja, legnagyobb irodája is? Megmutatom önöknek. Na itt van a BlackRock központja, itt van mögöttem ez az épület, az egész fehér épület, itt van a BlackRock fejlesztési technológiai központja, az Európai Központ, és nem máshol vagyunk, mint Budapesten, Magyarországon, itt vagyunk a Váci úton. A BlackRock 2017. januárjában hozta nyilvánosságra, hogy Budapesten hozza létre a fejlesztési és technológiai központját. A budapesti iroda kevesebb, mint 2 év alatt az úgynevezett EMEA régióban, tehát Európában, Közel-Keleten és Afrikában található 20 BlackRock iroda közül a harmadik legnagyobbá nőtte ki magát, míg az európai kontinensen ez a legnagyobb egysége a vállalatnak. A magyar kormány is ott volt az átadón, Szijjártó Péter külgazdaság és külügyminiszter mondott ünneplő beszédet. A Fidesz kormányra jellemző, hogy a magyar kormány 280 millió forintos képzési támogatást is nyújtott a BlackRocknak a budapesti irodanyitás örömére. Értik? A magyar kormány a magyar adófizetők pénzéből támogatott egy olyan globális nagyvállalatot, amely körülbelül 45-50-szer annyi pénz fölött rendelkezik, mint a teljes magyar állam GDP-je. De ez sem volt elég.
A magyar érdemrend lovagkeresztje kitüntetést is átadta Melanie Seymournak, az alapkezelő BlackRock Budapest ügyvezető igazgatójának, Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter. A titokzatos amerikai adományozók aztán a magyarországi balliberális oldal finanszírozásával köszönték mindezt meg az Orbán kormánynak. Érdekes esemény történt azelőtt, hogy Putyin 2022. februárjában megindította a támadást Ukrajna ellen. 2021. augusztusában ugyanis a BlackRock létrehozta első befektetési alapját Kínában, miután több mint $1 milliárd gyűjtött össze kínai befektetőktől. A BlackRock lett az első külföldi tulajdonú vállalat, amelynek a kínai kormány engedélyezte, hogy 100%-os tulajdonú üzletet működtessen a kínai befektetési alapok ágazatában. Oroszország Kína nélkül már összeomlott volna. Létfontosságú tehát Putyin számára, hogy Kína független legyen a világgazdaságot uraló amerikai gyökerű pénzügyi köröktől. Márpedig 2021-ben minden korábbinál jobban felerősödött a kínai kommunista párt és ezeknek az amerikai gyökerű globális vállalatoknak az együttműködése. Az ukrajnai háború aztán az annak következtében felerősödő tájvani konfliktus hátráltathatja ezt a tavaly megindult és Oroszországra életveszélyes folyamatot. És ha már az ukrajnai háborúnál tartunk, akkor még egy nagyon-nagyon fontos dolog történt nemrégiben. Az ukrán gazdasági minisztérium 2022. november 10-én Washingtonban memorandumot írt alá a BlackRockkal. Így a memorandum hivatalossá teszi az ukrajnai befektetések vonzásának lehetőségeiről szóló előzetes megbeszélést, amelyre Volodymyr Zelenszky, Ukrajna elnöke, és Larry Fink, a BlackRock elnök vezérigazgatója között szeptemberben került sor. A BlackRock csinálhat tehát üzletet az európai adófizetők pénzéből működtetett Ukrajnában, miközben arra is komoly esély van, hogy az Európai Unió pénzéből kell majd újjáépíteni a háború után Ukrajnát. Ukrajna tehát a BlackRock hatalmas biznisze lehet. Mi tehát a teendő? Kérdezhetnék önök teljesen jogosan. A jó hír az, hogy van megoldás. Hát először is nem mi európai adófizetők finanszírozzuk Ukrajnát, vagy éppen építsük újjá a háború után, úgy, hogy közben a szupergazdagok, vagy ahogy én szeretem mondani, a disznófejű nagyurak nyerészkedhessenek, vagy éppen meggazdagodhassanak ebből, és akár ugye birtokolhassák is majd Ukrajnát. A másik pedig, hogy meg kell valósítani a Víradat programot, amiről egyébként Matolcsy György beszélt néhány héttel ezelőtt, és jó nagy botrány is lett belőle. Arról beszélünk mi már évek óta, az élelmiszeripart vissza kell építeni, Magyarországnak az önellátás felé kell elmozdulnia, leginkább az élelmiszer ellátás területén, hiszen ez az inflációt is jelenleg is fokozza, és hát Magyarország az elmúlt 1000 évben agrárország volt, nekünk itt szinte minden megvan a vízünk is, csak a vízgazdálkodást kellene helyreállítani, építeni ahhoz, hogy a víz itt is maradjon, megvan szinte minden, tehát ahhoz, hogy Magyarország ne legyen ennyire kiszolgáltatott helyzetben, hogy ne globalista vagy globális nagyvállalatok, disznófejű nagyurak rendelkezzenek Magyarország jövőjéről, hanem mi magunk magyarok. Ehhez tehát a természeti adottságaink itt vannak, most már csak politikai akarat kell hozzá.